Ja, édesem, annyira sajnálom, hogy itt hagylak, és el kell utaznom egy hétre. Hiányozni fogok. Mit fogsz csinálni nélkülem? Igazából, ahogy kiteszed a lábadat az ajtón, a másodperc szöredék alatt fogok megnyitni annyi pornó oldalt, hogy a router elfüstöl. Olyat fogok cibálni, hogy már rendesen én fogok magamra szólni, hogy az Oli, azért ezt ne csináld, mert ez nagyon beteges. Aztán este úgy bebaszok, hogy vagy itthon ébredek, vagy máshol, a háztartásbeli dolgokat pedig stratoszféra magasságokból fogom leszarni. 3 nap folyamatos recska után már úgy be van állva a markom, mint a Lego ember keze, és mivel még csak a hétnek a fele telt el, viszont már kipörgettem minden magamban elnyomott fasságot, a maradék időt a laptop vírusírtásával töltöm. És mire hazaérsz ebbe az ordinári nagy káoszba, hogy basszus, te semmit nem takarítottál el magad után, én pedig nyilván el fogom játszani azt, hogy napok óta annyira rosszul vagyok, és erre természetesen te meg fogsz engem majd sajnálni, és azt fogod mondani, hogy édesem, semmi baj, nyugodtan pihenj, csak majd én megcsinálom. Édesem,